tavalyi évekhez képest most egy nyitás van ezen a versenyen, ugyanis nem csak a Lego robotokat lehet használni, hanem lehet most már például mesterséges intelligencia alapú robotokat is, működési robotokat is használni, úgyhogy nagyon váratlan helyzetekre lehet számítani, de én úgy gondolom, hogy akik nem használnak ilyen elemeket, azok között biztos, hogy nagyon jó eséllyel indulnak, mert nagyon ügyesek. Ez az Erdélyi Vörösmarty Gimnázium, ahol vagyunk, és ez az öregdiák találkozó minden évben a volt korábban leérettségizett Vörösmarty Gimnáziumos most már felnőtteknek az összejövetele, és ezen a rendezvényen kaptunk lehetőséget arra, hogy egy kicsit bemutassuk a mi munkánkat. Többek között azért is, mert hogy az Öregdiák Egyesület nagyban támogatja a mi utazásunkat majd a világbajnokságra, ami novemberben lesz, majd november végén. Robotika oktatást, ezt körülbelül 3 éve kezdtük ebben az iskolában, és szakköri keretek között végezzük. Ezeken a szakkörökön versenyekre is készítünk gyerekeket, mint kisgimnazistákat, például Petit is Simont, akik itt részt vettek a bemutatón, illetve nagyobbakat is, 11-eseket is készítünk, és a versenyzés mellett persze ők szabadon is gyakorolhatják a robotikával való foglalkozást, programozhatnak, építhetnek robotokat. Nagyon szeretik egyébként, elég sokan járnak a szakkörökre, és hát ezeknek a szakköröknek az eredménye lett az, hogy mi most itt megnyertünk egy olyan versenyt Magyarországon, amivel kijutottunk a világbajnokságra. Ez a VRO verseny, ez a World Robotic Olympiad, ez az egyik legrangosabb robotika verseny a világon, ahol diákok, fiatalok szerepelnek. Ennek a magyarországi döntőjén nyerték meg a fiúk elég magas pontszámmal a többiekhez képest, és ez jogosította fel őket, hogy aztán majd a világbajnokságon az országot képviseljék. Ez a verseny egy 2 napos rendezvény, ahol mind a 2 napon keresztül vannak olyan időszakok, amikor a fiúk tesztelnek, tehát a megírt programkódokat kipróbálják, javítják az adott helyzethez, az új feladatokat beépítik, és azokat is ott kipróbálják, és vannak az úgynevezett robot menetkörök, amikor a bírók pontozzák a teljesítményt, tehát hogy a robot megcsinálja azokat a feladatokat, jól csinálja el meg, és mennyi idő alatt csinálja meg. Miért gondoltátok úgy, hogy ebben a szakkörös formációban szeretnétek akkor ti is megismerkedni ezzel az egészen különleges és sokunk számára teljesen ismeretlen világgal? Először is mi voltunk az egyikek, a legelsők, akik ott elkezdték ezt a robotikát az osztályunkból, és érdekelt is minket ez a technológia. Nekem minden tetszett, tehát a robot összeépítéstől, a programozáson át, az elemek összeépítése, minden. Neked? Mielőtt még idejöttem az iskolába, tanultam programozást, és nagyon érdekeltek a robotok, ahogy mozognak, meg ahogy megoldják akár mindennapi feladatokat, és nagyon örültem, amikor megtudtam, hogy van erre lehetőség az iskolában, és én is tudtam ilyen csodálatos dolgokat csinálni. És akkor így akár Petivel egymásra találtatok, hogy hasonló akár az érdeklődésetek? Igen. Körülbelül így volt. Milyen volt ez a megmérettetés, ez a verseny, hogyan készültetek erre? Még tavaly ősszel kezdtünk el készülni a versenyre, akkor még nem voltak meg a feladatok, de az eljárásokat elkezdtük írni, és körülbelül, ha jól emlékszem, januárban kiadták a feladatot, és utána pedig szinte non-stop azon dolgoztunk. Hogyan lehet egy ilyen versenyre felkészülni? Mi mindennel kell felkészülni? Maga a programot meg kell írni, ilyen részekre szedni, eljárásokat csinálni, meg a robotot megépíteni, hogy alkalmas legyen a feladatok elvégzésére. Utána még alakítani is, és akkor lehet, hogy a paraméterek elcsúsznak például, más eljárásokat is kell írni pluszba. Hogyan érzitek, mi az, ami a sikerhez vezetett nálatok? Szerintem az, hogy együtt dolgozhattunk, és akkor úgy egymásra találtunk, és akkor sikerült megoldani. Teljesen elosztjuk a feladatokat, szóval mind a ketten építünk, mind a ketten programozunk, de tapasztalataim alapján kicsit
Peti többet szokott építeni, és én kicsit többet szoktam programozni, de főleg 50-50. A nyeremény az a lehetőség a világbajnokságra, illetve a fiúk kaptak még egy robotkészletet. Az utazást részben tudja csak finanszírozni az Edutus Egyetem, nem tudja az összköltséget, hogy ez egy nagyon drága utazás lesz, és ehhez gyűjtünk még támogatást. Az Öreg Diák Egyesület nagyon nagy összeggel támogat minket, illetve hát próbálunk még egyéb támogatókat is szerezni. Egyébként nagyon sok apró támogatást kapunk, érttől is kaptunk már támogatást, illetve a mi egyetemtől is jött egy felajánlás egy összegről, ami segítene minket. Van egy adománygyűjtő oldalunk, ez a GoGet Foundingon a Vörösmarty Mihály Gimnázium oldalon, ahol akár egyéni támogatók is tudnak nekünk kisebb-nagyobb összegeket küldeni. Milyen eséllyel indulnak a fiúk? Hát ezt nagyon nehéz megmondani. Egyrészt még nem jutottunk ki a világbajnokságra korábban, sosem, és több mint 100 ország fog versenyezni. Én azt gondolom, hogy elég jó esélyük van, bár tényleg nem ismerjük az új technológiákat. Tavalyi évekhez képest most egy nyitás van ezen a versenyen, ugyanis nem csak a Lego robotokat lehet használni, hanem lehet most már például mesterséges intelligencia alapú robotokat is, működésű robotokat is használni, úgyhogy nagyon váratlan helyzetekre lehet számítani, de én úgy gondolom, hogy akik nem használnak ilyen elemeket, azok között biztos, hogy nagyon jó eséllyel indulnak, mert nagyon ügyesek. Tehát tényleg nagyon kreatívak, jó a programozási képességük, tehát gyorsan tudnak gondolkodni, úgyhogy hát reméljük, hogy jó helyezést érnek majd el.